Üdvözlök mindenkit a mai beszélgetés alkalmával. Gyakorlatilag folytatjuk a KDE beállítását, a jegyzőkönyv kedvéért. Én mindig beteszem, ha el nem felejtem, hogy melyik verziónál vagyunk, 5.25.5-ösnél, azaz, ahogy lehet látni, Debian alatt vagyok, lényegtelen, inkább az a lényeg, hogy a KDE 5.25.5-ösnél vagyok, és az a verzió van fent. Azért mondtam ezt, mert lehet, aki 24-est használ, vagy régebbi 25-öst, önnek egy picit másképp néz ki. Természetesen, ha megjelenik a 26-os, vagy valaki már a bétáját használja, ő neki is lehet, hogy egy picit több vagy kevesebb beállítási lehetősége van. Gyakorlatilag a KDE folyamatosan frissül, egyre jobb lesz, egyre többet fog tudni. Előfordul, hogy egy frissítésnél ezek a gondolatok egy része már nem igaz, újak kerülnek be. Miről is beszélünk? Indítás, leállítás. Ez számunkra nagyon fontos dolog. Miért nagyon fontos dolog? Mert ahogy indul a gép, ahogy leállítjuk, amit indít automatikusan, azok számunkra fontosak. Ez már nem arról szól, na jó, az első igen, ez már nem arról szól, hogy hogyan néz ki, hanem arról fog szólni, hogy nekünk kényelmes lehetőségeket adjon a KDE. A többi rendszer is hasonlóképpen működik, hiszen el tudsz indítani egy-egy olyan programot, ami autostartba bele van rakva, aztán elindul. Nem más ez sem, egy picikét szebben, kényelmesen tudod kijelölgetni az induló programokat. Ami lényeg, bejelentkezési képernyő. Azaz a bejelentkezési képernyő kinézetét meg tudod változtatni, gyakorlatilag legyünk őszinték, hagyjuk alapértelmezettségbe a plazma beállításainak az alkalmazásával, és akkor nem lesz ilyen állítási gondolatok, olyan képernyővel indul a KDE, a bejelentkezési képernyő, ami neked megfelel, ami a témádhoz hozzávaló, azaz nem kell vele nagyon foglalkozni. Telepítés fájból és új SSDM téma kijelölése, letöltése, ismert dolog, ahogy gondolod, válogathatsz, jó néhány van, tehát úgy fog indulni, ahogy neked tetszik. A legtöbb professzionális témában ott van ennek a beállítása, ha témát, KDE témát fogsz, egy globális témát installálni, automatikusan bekerül ide, ha van bent ilyen indítóképernyős akármi, és utána az lesz az alapértelmezett, ha azt a témát kiválasztod, és itt nem írod felül. Oké, igazából evel semmi érdekesség nincs. Működés? Na hát ez már egy kicsit érdekesebb, azaz a legtöbb rendszerben, amikor telepítesz, van ilyen választási lehetőség, hogy automatikus bejelentkezés, és akkor nem kell megadni a felhasználói nevedet, illetve a jelszavadat. Én ezt általában nem szoktam használni, hiszen azért használunk Linuxot, hogy valami kis védelem legyen a gépünkön, azaz legalább egy jelszó megadása után tudjunk belépni. A következő bepipálásnál nem fogom megtenni, ha itt bepipálod, és megadod, hogy melyik felhasználó, és kiválasztod azt az asztali környezetet, ablakkezelőt, amit éppen te szeretnél használni, automatikusan azzal lép be. Nyilvánvalóan ezt én nem szeretném megtenni, hiszen nem szeretném automatikusan bejelentkeztetni saját magamat, mondjuk állandóan az i3-mal, mert akkor ki kell lépni, és akkor KDE-t indítani, ha azt szeretném használni. Ezt én nem használom. Minimális felhasználói szám, illetve maximális felhasználói UID, az a számunk, hát azt meg tudod adni, igazából nem szoktam ezt használni. Leállítás, illetve újraindításkor lehet különböző skripteket lefutatni. Gyakorlatilag ez nagyon jó, ha leállítod a rendszeredet, akkor egy skriptet lefuttathat, egy parancsot lefuttathat, és akkor mondjuk egy mentési feladatot, ha azt írod be a scriptbe, akkor leállításnál automatikusan el fog végezni. Kényelmes dolog. A másik gondolat egy újraindítási gondolat, ha újraindítod a gépet, hasonlóképpen egy scriptet le tudsz futtatni. Nem használom, én ezt máshogy használom, azaz itt is meg lehet adni ilyen beléptetéskor, illetve indításkor inkább pontosabb, illetve kiléptetéskor, pontosabb újraindításkor egy-egy script lefuttatási lehetőséget, mondjuk egy mentés. Ez egy nagyon jó példa, egy mentési scriptet leállításkor el tudsz indítani. Szuper, igaz? Szépen be tudod állogatni az indító képernyődet, nem csak hogyan nézzen ki, meg milyen színe legyen,
az igazából nem annyira fontos, de ezeket meg tudod tenni. Ha véletlenül valamit nagyon-nagyon elállítottál, értelemszerűen itt az alapértelmezés, az bizony visszaállítod az alapállapotba, így pontosabb alapállapotba visszaállítod, és utána már nem is lesz olyan beállítás, amit te igazából nagyon el tudsz tolni. Ehhez nem kell hozzányúlni alapesetben. Automatikus indítás az autostart. Na hát, meg is beszéltük, hozzá tudunk adni egy-egy programot, hogy amikor elindul a KDE, akkor legyen szíves azt a programot elindítani. Nálam a Megasync, azaz a szinkronizálós cucc van, illetve a torrent lefeltöltögetős dolog indul automatikusan. Itt nem arról beszélünk, mint mondjuk az i3 autostartba, hogy el kell indítani neki mondjuk egy háttérkezelőt, vagy el kell neki indítani egy méretező képernyőn beállító programot, meg el kell neki indítani a panelt, ezt a KDE alapból meg fogja neked tenni. Itt a program, tehát a felhasználói programok autostart beállítását tudod megtenni. Az autostart programokat már át tudjuk helyezni, ha szeretnénk, egy másik monitorra, másik virtuális asztalra megfelelő mérettel, hiszen ilyesmiről már beszéltünk egy régebbi videóban, hogy bizony egy-egy ablakhoz ablakszabályokat is tudunk párosítani, nem itt, hanem ott. Lényeg számunkra, oké, programot indítani tudunk, azt hiszem ez alapesetben nem okozhat gondot, hogyan. Hozzátesszük a hozzáadást és alkalmazás hozzáadása, látható egy ilyen menüszerű, autostart menüszerű valamiből tudod kiválasztani, beírod, hogy Kitty, és akkor a Kittyre ráböksz, és akkor leokézod. Nem fogom a Kittyt indítani természetesen, de megtehetnénk. Azaz kiválasztod azokat a felhasználói programokat, amiket te szeretnél indítani autostartban. Látható volt, hogy hozzáadásnál van bejelentkezési script, és kijelentkezési script hozzáadása, azaz, amikor te bejelentkezel, illetve amikor te kijelentkezel az adott KDE munkamenetből, akkor te egy-egy scriptet le tudsz futtatni. Logikusan, hogyha valami olyan beállítás van, ami igazából nem találsz meg a KDE-be, és szeretnéd beállítani mondjuk környezeti változót, egyebet, vagy egyéb olyan dolgot, ami a KDE beállításán kívül van, egy-egy scriptbe bele tudod te azt irogatni. Szuper, igaz? Első osztályú. A kiléptetésnél az előbb egy példát mondtam, például egy menetési feladatot el tudsz látni. Feladat lehet például ilyen, hogy az adott általad megirogatott dolgok, akármi elkészített dolgok, kiléptetéskor automatikusan felkerüljenek mondjuk egy felhő tárhelybe. Azért itt arra figyeljetek, hogy ha lehet a kiléptetési scriptnél, beléptetési scriptnél, nem kell az egész életrajzotokat beleírni, tehát olyan sok programot, olyan sok munkafeladatot, mentést, egyebet belerakosgatni, ami hát, hogy is mondjam, hosszú időbe telik, mert egy újraindításnál kényelmetlen lehet, hogyha kilépteted magad, és akkor elkezd egy negyedórás mentési műveletet megtenni. Ami szintén nem igazán jó gondolat, bár hallottam ilyesmiről is, éppen problémája volt a kollégának vele, ilyenkor egy frissítési programot, tehát egy rendszerfrissítést elindítani, totál fölösleges, ilyennel terhelni akár a ki, akár a beléptetési folyamatot. Miért? Mert ott amúgy is sok minden indul, sok mindent le kell állítani, sok mindennel kell foglalkozni a gépnek, azaz ezeket a scripteket ki tudod választani, hogyan hozzáadás és bejelentkezési script, aztán te elkezded keresgélni, és amikor megtalálod azt a scriptet, akkor megadod a nevét, én általában ez a BIN könyvtárba szoktam elrakosgatni, és akkor hamar megtalálom, szuper, igaz? Első osztályú, nem csak egy olyan lehetőséget kapsz, amit ők azt mondták, hogy a programokat el tud indítani, hanem írhatsz te scripteket is, azaz megadhatsz olyan egyéb dolgokat is, amikre ők esetleg nem gondoltak, vagy nem egy program indításáról van szó. Háttérszolgáltatások, na hát ez az, amit nem kéne piszkálni, jó? Maradjunk annyiban,
hogy a háttérszolgáltatások azok a feladatok, amiket a gép háttérbe elvégez, azaz, hogyha szüksége van rá, akkor odanyúl és azokat a feladatokat elvégzi. Ezek ilyen démonok, amik háttérben futnak és teszik a dolgukat. Na hát ezeket neked leállítani, vagy mást indítani, csak akkor kell, ha tudod, hogy mit akarsz csinálni. Mindegyiknek szép, normális neve van, mindegyikre rá tudsz keresni, tehát hogyha véletlenül azt mondod, ahogy nekem itt is van, hogy a Bluetooth meg az érintőtábla, nem kéne indulni ehhez tartozó háttérfolyamat, melyen nekem nincs. Nekem ilyenem nincs, tehát ezeket nem szeretném indítani, ezeket a következőnél le fogja állítani, meg most is le tudom állítani, hogyha szeretném őket, azaz ezek ne fussanak, ne működjenek, a következő indításnál ez életbe lép, és akkor természetesen erőteljesen nyomogatjuk az alkalmazás gombot, ha kell, alapértelmezés, értelemszerűen alapértelmezésbe vissza tudod rakni, ha ilyen kék, hát az én környezetem szerint kék beállítás van, pötty, az azt jelenti, hogy ezen már változtattam, láthatóan egy-kettőt kivettem előle a pipát, tehát gyakorlatilag ennyi, rá tudsz keresni, nekem nem sok szolgáltatás fut, lefele görgetés, fölfele görgetéssel megtalálom, illetve ki tudod jelölni azt, hogy melyik fut, melyik nem fut, azokat írja ki. Oké, túl is beszéltük, nem kell piszkálgatni, hogyha nem értesz hozzá. Asztali munkamenet, hát az asztali munkamenet az, amivel én éppen dolgozok, általános, amikor én ki szeretnék lépni, legyen szíves ő ezt konfirmálni, azaz kérdezze rá, hogy valóban ki akarsz-e lépni. Hát engem ez halálosan idegesít, ki is vettem a pipát, és a következő alapértelmezett kilépési mód, legyen vége ennek a munkamenetnek, ennyi, lehet olyan, hogy újraindítja a számítógépet, illetve lekapcsolja a számítógépet, te fogod eldönteni, hogy kiléptetéskor, amikor te kijelentkezel, inkább így mondom, ő mit tegyen, kijelentkezéskor mit tegyen. Mentse le az utolsó munkamenetet, tehát ezt a környezetet, amiben én vagyok, ennek nagy részét le fogja menteni, és hogyha újra be fogok jelentkezni, akkor ezzel szeretném indítani a dolgaimat, kényelmes, ha ezt szeretnéd, illetve van lehetőség arra, hogy visszaállítsa az utoljára mentett, manuálisan mentett munkamenetet, illetve új, üres munkamenettel induljon, az új, üres munkamenettel való indulás értelemszerűen nem indítja el azokat a programokat, amiket éppen most használom. Ne állítsa vissza ezeket az alkalmazásokat. Ez itt arra vonatkozik, hogy milyen munkamenet mentés történjen, milyen alkalmazások, programok kerüljenek visszaállításra. Itt fel tudod sorolni, hogy mik ne legyenek benne, ha azt a gondolatot tetted meg, hogy bizony-bizony a jelenlegi utolsó munkamenetet szeretnéd menteni. Nem szoktam ezzel foglalkozni. Gyakorlatilag én ezzel a beállítással, amit itt látok, egészen jól el vagyok. A következő gondolat, gyakorlatilag visszamehetünk az előzőhöz, és a keresést fogjuk megnézni. Keresés, fájkeresés. Ez a fájkeresés azt jelenti, hogy bizonyos programoknál van lehetőség, hogy keresel, ha nem éppen olyan program, ami a keresése kihegyezett dolog. A fájkeresés segít önnek megtalálni minden fájt a tartalmuk alapján. Na hát, igazából itt felmerül az a kérdés, köl, vagy nem kell, nekem nem kell. Nekem ez a szolgáltatás olyan mélységben nem kell, hogy ezt pluszba bekapcsoljam, azaz fájkeresés bekapcsolása, ezt meg tudod tenni, és megmondod, hogy melyik könyvtárak, melyik mappák, melyik részegységét a gépnek szeretnéd feltérképezteni. Ez egyrészt időnként meghűl, ez az én tapasztalatom, oké, lehet, hogy az én szerencsétlen csillagzat alatt született gépemem van ez, időnként meghűl, ez az adatbázis korrupt lesz, aztán utána minden hülyeséget csinál. 2. Lassítja a gépedet, hiszen most neki fog állni, neki állna, hogyha én ezt hagynám, de nem fogom hagyni, hogy a fájtartalom indexelése. Hát gondolj bele, az összes írott fájt, tehát szövegfáj, amivel van értelme keresni, abba indexet csinál, felderíti az összes fájt, hogy abba mi van.
Hát gyakorlatilag ez jól lelassítja a géperet, persze hasznos is tud lenni, de bevallom őszintén parancsorból nekem ez kényelmesebb, tehát maradjunk annyiba, hogy akár file keresés, tehát egy adott állomány megkeresése, akár a szövegfájlokba való keresgélés, az számomra parancsorból kényelmesebb, de be lehet kapcsolni egy normál közepes gépen, ami jelenleg elterjedt normál gép, mint az enyém, ez nem fog neked gondot okozni. Tehát nehogy arra gondolj, hogy lelassítja, nem fog működni, és akkor szaggat a videó. De hogy ez háttérbe szépen elfut, megcsinálja azt a dolgot, hogy például a Home Laci alkönyvtárban az összes fájlt fel fogja deríteni neked, oké, de nekem ez azért nem jó, mert a Home Laci alá be van csatolva körülbelül 4-6 terabájtnyi Winchester, minimum annyi, és azon van hanganyag, videóanyag, rengeteg szöveg, rengeteg egyéb, abban aztán ne indexeljen. Ez az én preferenciám, de hogyha neked ilyen kényelmi funkciók kellenek, úgy állítod be, ahogy szeretnéd, azaz megadhatod, hogy hol, és mikor, és hogyan indexeljen, mappaindexelés indítása, mappaindexelés leállítása, szóval itt aztán nagyon szépen beállíthatod, na hát én vészes gyorsággal ezt kiveszem, akinek kell használja, akinek nem kell ne használja, Plasma Search, na hát ez a kereső programocska, hogy ő mibe keressen, hogyan keressen, és miképp működjön ez a keresési módszer. Itt ilyen kis pluginokat hozzáadhatsz, azaz a bővítmények be- és kikapcsolása, a K-Runner, ez nagyon jó, alkalmazásindító, nagyon jó, és az áttekintés effektusokba mibe keresen, ez a K-Runner, ez egy ilyen kis kereső ablakocska, futtatható, állományokat is beírhatsz, és programokat is indíthatsz belőle, keresni is tudsz, azaz nagyon-nagyon szuper, illetve a menüből is, a alkalmazás indítóból inkább így mondom, start menüből is, hogyha beírod azt, hogy XYZ, akkor nem csak a programok között keres, hanem keresni fog egyéb dolgok között is, aktivitások között, asztali keresés, helyek, indításugók, kávin, könyvjelzők között is keres. Szuper! Itt megmondhatod, hogy hol és mibe keressen. Én gyakorlatilag azt szoktam mondani, hogy ezt végig kell nézni, és bepipálni, ami kell, és kipipálni, ami nem kell. Hogyha téged ez annyira nem érdekel, gyakorlatilag ezt az itteni keresést például látható elmentett könyvjelzőim között is keres, hogyha beírom, hogy magyar. Ilyesmit te nem használsz, akkor teljesen mindegy, így kell hagyni. Igaz? Amit nem használunk, nem kell beállogatni. Az alapbeállításokat is bizony meg tudod tenni, tehát van, aminek van még egyéb beállítási lehetősége, nem túl bő. Nem túl bő, meg egy kis információt ad. Az új bővítmények letöltése, hogyha olyanok között szeretnél keresgélni, ami ide nincsen felsorolva, akkor értelemszerűen le tudod tölteni azokat a bővítményeket, ami számodra szükségesek. Itt meg tudod tenni a kis keresőprogram, a K-Runnernek futtató keresőprogramnak a beállítását, hol jelenjen meg, mire emlékezzen, illetve az előzmények között, hát bizony, hogy ki szeretnéd törölni az előzményeket, gyakorlatilag alapbeállításokat lehet megtenni. A K-Runnert általában gyors billentyűvel használjuk, azaz a gyors billentyű között be lehet állítani a kereső funkciónak, futtató funkciónak a beállítását, és utána már kényelmes lesz, mindenki saját maga meg tudja tenni. A webes keresési kulcsszavak, ez gyakorlatilag annyit jelent, hogyha a keresőmezőbe, K-Runner egyébbe beírod ezt a kulcsszót, például a CIA, és kettős pont, és utána beírod azt a szót, amit az adott honlapon keresni akarsz, az adott keresővel keresni akarsz, az bizony ezt a keresőt fogja használni, ez már túlmutat bőven azon, amennyire én például a K-Runnert vagy egyebet szeretném használni, természetesen saját magad beállogathatod, én ezt a felületet, ezt a részt nem szoktam használni, azaz ezt simán be is csukhatjuk, és a kereséssel végeztünk.
Ahogy az előbb mondtam, a Carunert a legkényelmesebb logikusan úgy előkeresni, hogy megadsz egy gyors billentyűt, alt szóköz. Én ehhez igazítottam, vagy ez volt az alap, és megszoktam, hogy ezt használjuk, teljesen mindegy, nézzük meg, miről van szó. Alt és szóköz leütése, és kapsz egy kereső mezőt, beállítás, ugyanazt a beállítási setup panelt megkapod, amit az előbb, tehát itt is, ott is el tudod végezni. Beírtam, hogy Kitty, ez a kereső dolog, alkalmazások között talált egy Kitty Terminal emulátort, illetve a könyvjelzők között el van mentve az áttekintése ennek a leírása a Kittynek, azaz gyakorlatilag ahol az előbb megadtuk, azok között ő keresni fog ebbe, és hogyha itt rákattintok, a Kitty el fog indulni. Szuper, igaz? Tehát összetett rendszer a KDE, be kell állítani, és sokan ezért nem szeretik, mert sok helyen, sok mindent, sokféleképp kell állítani, és vagy beleunnak, vagy belekeverednek. Én azért megyek ilyen szépen föntről lefele, nagyjából elvisszaugrálva a beállításoknál, hogy mindent át tudjunk tekinteni. Azaz, megnéztük az indítás, leállítás, keresés funkciót, mind a három, nagyon fontos. Persze az autostart az mindenkinek olyan egyértelmű, de itt egy kis skripteket is hozzá tudunk tenni. Az indítás-leállítás itt nem csak annyiból áll ez a fül, ez a lehetőség, hogy az indító és a leállító skripteket helyett feladatokat megadott, hanem a háttérszolgáltatásokat is be tudod állítani, illetve amikor leállítod, kijelentkezel, egyebet csinálsz, akkor mit mentsen le neked, a munkamenetet hogyan mentse le, a keresés. A keresés itt nem csak annyi, mint hogy a terminálba beírod, hogy find, és akármi keresd meg, vagy a locate parancsot, vagy a grep parancsot, tehát keres valami fájba parancsot, az bizony nem ennyi, hanem egy kicsit globálisabb. Itt, hogyha ezt rendesen összeállítod, nem nyúlsz hozzá, alapbeállítás nagyon jó, akkor értelemszerűen keres mindenhol, tehát ami be van állítva, azok között keres, könyvjelzők között is keres, egyebek között is keres, és ezt a keresési területeket még a kiegészítéssel, különböző letölthető kiegészítéssel bővíteni is tudod. Azaz egész kis szuper megoldás ez, érdemes egy picit átnézni, mi induljon, mikor induljon, hogyan induljon, ha leállítod, mi történjen, illetve a keresést érdemes használni. Miért? Mert nyilvánvalóan villám gyorsan, megkeres mindent. Ha gondolod a fájkeresésbe, beállítod az összes lehetőséget, akkor aztán A-tól Z-ig a legmélyebb, az általad beállított legmélyebb szintig, ő végig fogja turni a gépedet, és ha te keresel, mondjuk a Carunerrel, akkor villámgyorsan kiírja, hogy melyik fájba van az, illetve melyik fájl az, van-e ilyen könyvjelző egyéb. Hát ennyi, szuper, igaz? Kényelmes, jól használható, egységbe foglalt dologról beszéltünk, ami itt-ott be kell állogatni. Sokan ezért nem szeretik a KDE-t, mert valóban sokat, sok helyen, sokféleképp be lehet állítani, belekeverednek, de nyilván azért megyünk végig az összes beállításon, hogy mi egyértelműen, kényelmesen be tudjuk állítani a KDE-t. Állandóan változik, nem azt mondom, hogy naponta, de a 24, 25, 26-os verziók között azért mindig van változtatás, ezért mindig megmondom, hogy melyik verziónál vagyok, melyiket használom éppen, és azt a beállítást meg tudom tenni. Nem jelent a beállítást senkinek, szó szerint vett senkinek gondot, aki egy picit már használt rendszert és grafikus, azaz nem kell félni, minden mellett ott van a sukó. Sok helyen angol, de hát az igazából nem zavar. Interneten, hogyha valami fogalmat, egyebet nem ért az ember, vagy beállítást nem ért, akkor ott meg tudja keresgélni. Lényeg számunkra, kényelmesen, gyorsan be tudunk állítani sok-sok-sok apró kényelmi funkciót. Köszi szépen, hogy meghallgattatok. Sziasztok, sziasztok!